A fehér rózsaszirmok, melyek a gondozott gyepen hevertek, mintha megremegtek volna, ahogy a távoli helikopterlapátok hangja áthatolt a vonós 4-es dallamán. 300 vendég a legszebb öltözékében fordult a virágokkal díszített oltártól a hang felé, kezével árnyékolva szemét a délutáni nap ellen. Victor Reed, az ország egyik legnagyobb gyógyszeripari birodalmának örököse, mozdulatlanul állt az oltárnál. Arca sápadt volt, amint felismerte a karcsú fekete helikoptert, amely a családi birtok helikopter leszálló helyére ereszkedett. Mi az? Ki az? Szorította meg a karját mennyasszonya, Sofia gyémánt karkötője, a bőrébe vájt. De Viktor nem tudott válaszolni. Kiszállt belőle a lélegzet, ahogy a helikopter ajtaja kinyílt, és egy fehér kosztümös nő lépett ki, karamellszínű haja táncolt a lassuló rotorok szelében. Aztán 2 apró alak bukkant fel mögötte, ikrek, egy fiú és egy lány, nem idősebbek 6 évesnél, mindegyikük a nő kezét fogta, miközben begyakorlott magabiztossággal sétáltak az esküvői szertartás felé. Viktor anyja hallhatóan felsóhajtott. Mindenki láthatta, a gyerekeknek Viktor szeme volt. 6 évvel korábban Viktor és Eliza Reed a hatalmi pár definíciója voltak. Ő volt a Reed Pharmaceuticals brilliáns örököse. Ő pedig egy biokémikus, akinek kutatásai már számtalan életet mentettek meg. Esküvőjük a szezon társasági eseménye volt, fogadalmaikat ugyanabban a kertben tették, ahol Viktor most egy másik nővel állt. Házasságuk tökéletesnek tűnt, szenvedélyes, támogató és kölcsönös tiszteletre épült. Együtt utazták be a világot, milliókat adományoztak jótékonysági célokra, és családalapításra készültek. A színfalak mögött azonban viharfelhők gyülekeztek. Viktor gyerekkori barátja, Julian, csatlakozott a Reed Pharmaceuticalshoz pénzügyi igazgatóként, és bevezette húgát, Sofiát a társasági körükbe. Azt senki sem tudta, hogy ez a 2 testvér hogyan fogja szisztematikusan tönkretenni mindazt, amit Viktor és Eliza felépített. Mielőtt folytatnánk a történetet, tudassa velünk, honnan nézi. A Reed birtok csillogott az esti fényekben, miközben a ropogós, egyenruhás pincérek keringtek az éves jótékonysági gálán. Viktor a zsúfolt bálteremben figyelte feleségét, csodálva, ahogy Eliza smaragdzöld ruhájában magára vonta a figyelmet, miközben legújabb kutatásáról beszélgetett az egészségügyi miniszterrel. 6 év házasság csak elmélyítette vonzalmát brilliáns elméje és kedves szíve iránt. Elég valaki, mondta Julian, Viktor mellé lépve 2 viszkivel. Szerencsés ember vagy. Viktor mosolyogva fogadta az italt. Hát nem tudom. A rákkezelési protokolljának klinikai vizsgálatai hihetetlen eredményeket mutatnak. A vezetőség el van ragadtatva. Julian bólintott, szemei Elizát követték, ahogy nevetett. Valamin, amit Sofia mondott. Biztosan jó, ha szépség és ész egy fedél alatt van. Próbálkozunk babával, tudod? Vallotta be Viktor, a viszki feloldotta szokásos tartózkodását. Eliza mindent nyomon követett. Azt mondja, az időzítés tökéletes ebben a hónapban. Julian mosolya szinte észrevehetetlenül megfeszült. Apaság mi? Ez mindent megváltoztat. Később aznap este Eliza kilépett a fürdőszobájukból, és Viktor találta az ágyuk szélén ülve, a telefonjával a kezében. Arra felismerhetetlen volt, harag és árulás torzította. Viktor, mit csinálsz a telefonommal? Ki az a Michael? Hangja veszélyesen halk volt. Eliza homloka ráncba szaladt a zavartól. Michael? Nem ismerek senkit. Ne hazudj nekem! A telefonját feléje lökte, olyan szöveges üzeneteket mutatva, amiket soha nem látott. Intim üzenetek, explicit tervek találkozókra. 3 hónapja találkozol vele, a mi ágyunkban, Eliza, miközben én utaztam a munka miatt. Viktor, soha nem láttam ezeket az üzeneteket. Nem ismerek semmilyen Michaelt. Kezei remegtek, miközben olyan beszélgetéseket görgetett, amelyek a számáról származtak, de olyan szavakat tartalmaztak, amiket soha nem írt. A parfümöd rajta volt a ruháin, olyan dolgokat tudott a házunkról, amit csak az tudhat, aki itt járt. Viktor felállt, végig simította sötét haját. Julian találta meg, a magánnyomozó mindent megerősített. Julian? Eliza agya felpörgött. Viktor, ezek hamisak.
Valaki elültette ezeket az üzeneteket. Soha nem. A hálószoba ajtaja kinyílt, és Julian kopogás nélkül belépett. A biztonságiak találták ezeket az autójában. Átadott Viktornak egy kis táskát, benne egy férfi órával és egy szállodai kulcskártyával. Soha nem láttam ezeket, kiáltotta Eliza Viktor felé nyúlva, aki elrántotta magát, mintha az érintése megégetné. Menj ki, suttogta Viktor, majd hangosabban. Menj ki a házamból. Viktor, kérlek, én vagyok a feleséged, szeretlek. Könnyek folytak az arcán, miközben Julian intett a folyosón várakozó biztonsági őröknek. Többé már nem. Azt akarom, hogy még ma este elkészüljenek a vállási papírok. Már elintéztem, válaszolta Julian, nem találkozva Eliza kétségbeesett tekintetével. A következő pillanatok szörnyű homályban teltek, ahogy a biztonságiak kikísérték Elizát a hálószobából. Könyörgött Viktornak, hogy hallgasson rá, gondolkodjon logikusan. Miért csalná meg, amikor gyereket próbáltak vállalni? De a racionális gondolkodás elhagyta őt. Helyét egy ősi düh vette át, amelyet az akkor megdönthetetlennek tűnő bizonyítékok tápláltak. 30 percen belül Eliza a felhajtón állt hálóingében, és nézte, ahogy a személyzet sietve bepakolt bőröndöket dob a kocsia csomagtartójába. Viktor az erkélyről nézte, arca kőmaszk volt, míg Julian mellette állt, kezét a vállán tartva, látszólagos vigasztalásként. A belépő kártyáit letiltottuk, tájékoztatta hidegen a biztonsági főnök. A számláit reggelre befagyasztják. Mr. Reed azt javasolja, ne próbálja felvenni vele vagy a cég bármely tagjával a kapcsolatot. Eliza az autójában ült, zokogásai között levegőért kapkodva, amikor esni kezdett az eső. A telefonja rezgett egy értesítéssel, az e-mail hozzáférése visszavonva. Aztán egy másik, az épületbe való belépése megszűnt. Aztán egy harmadik, előzetes értesítés a vállóperes eljárásról. 5 mérföldre a birtoktól egy 24 órás gyógyszertár parkolójába hajtott, és remegve ült a neonfények alatt. Ez nem történhet meg. Valamilyen magyarázatnak lennie kell. Valaki csapdába ejtette, de ki és miért? A gondolatai azonnal Julian furcsa viselkedésére terelődtek az elmúlt hónapokban. Ahogy mindig megjelent, amikor ő és Viktor vitatkoztak, a finom utalásokra, hogy talán túl sokat dolgozik, vagy túl gyakran utazik. Aztán elöntötte a hányinger, egy ismerős érzés az elmúlt néhány reggelről, amit stressznek tulajdonított. Remegő kézzel belépett a gyógyszertárba, és vett egy terhességi tesztet. 3 perccel később, a gyógyszertár steril fürdőszobájában a pozitív eredményt bámulva, Eliza Reed világa teljesen összeomlott. Terhes volt Viktor gyermekével. Hajléktalan és egy gonosz vállással nézett szembe, amelyet valaki szervezett, akiről most azt gyanította, hogy hónapok óta tervezte ezt. Hajnalban Viktor irodaháza közelében parkolt. Elhatározta, hogy meghallgatja őt. De a biztonságiak még azelőtt feltartóztatták, hogy elérte volna az ajtót. Mr. Reed nem akarja látni önt, Mrs. Reed, mondta az őr, kényelmetlenül, de határozottan. Mondja meg neki, hogy terhes vagyok, könyörgött. Kérem, csak mondja meg neki. Az őr eltűnt bent. 10 kínzó perc múlva visszatért. Mr. Reed azt mondja, hogy hűtlensége miatt nincs oka azt hinni, hogy a gyermek az övé. Az ügyvédje felveszi önnel a kapcsolatot egy apasági teszt miatt a születés után. Eliza térdei megbicsaklottak a kegyetlenségtől. Az üvegajtókon keresztül látta, hogy Julian a hallból figyeli, arca olvashatatlan. Azon a délutánon felfedezte, hogy a hitelkártyáit törölték. Estére a legközelebbi barátai sem vették fel a telefont. Mindannyian Viktorral azonos társasági körbe tartoztak. Éjszakára már az autójában aludt egy Walmart parkolóban, 7 hetes terhesen és teljesen egyedül. Még nem tudta, de a 2 héttel később elvégzett ultrahang még nagyobb sokkot fog felfedni, ikreket. Az első reménysugár Eleanor Simmons, egy idős asszony képében érkezett, aki egy reggel Elizát hányva találta az autója mellett. Vagy terhes vagy haldoklik, kedvesem, jegyezte meg. Eleanor megdöbbentő közvetlenséggel. Akárhogy is, segítségre van szüksége. Eleanor, egy özvegy, aki évekkel ezelőtt elvesztette egyetlen lányát rákban,
Felajánlotta Elizának a lánya régi szobáját, amíg rendbe nem jönnek a dolgok. Eleanor szerény otthonában Eliza végre talált helyet, hogy tisztán átgondolja, mi történt, és megtervezze a válaszát. Elzálogosította a jegygyűrűjét $12,000 az értékének töredékéért, de elég volt a terhes gondozásra és egy használt laptopra. Aztán aprólékosan dokumentálni kezdett mindent, ami történt, idővonalakat készített, és megmentett minden bizonyítékot, amit tudott. A kialakult kép megerősítette gyanúját. Julian, Sophia segítségével szervezte meg a bukását. De miért? Mit nyerhetnének ezzel? A válasz váratlan forrásból érkezett. Miközben egy kávézóban állásajánlatokat böngészett, Eliza meghallotta, amint 2 gyógyszerkutató a Reed Pharmaceuticals legutóbbi gyógyszerkísérleti jelentéseinek szabálytalanságairól beszélgetett. A számok nem stimmelnek, suttogta az egyik. A mellékhatás profilokat egyértelműen megváltoztatták a benyújtás előtt. Julian Thomas mindent aláírt, válaszolta a másik. Victor Reed valószínűleg soha nem is látta az eredeti adatokat. Eliza tudományos agya felpörgött. Éppen azokon a kísérleteken dolgozott a kizárása előtt. Ha Julian hamisította az adatokat, az nem csak csalás volt, veszélyes volt. Emberek halhattak meg. És ha maradt volna, talán felfedezte volna. Azon az éjszakán, növekvő hasát simogatva, Eliza döntést hozott. Victor teljesen cserben hagyta, a vak dühöt választva a bizalom helyett. De nem engedi, hogy Julian tervei ártatlan embereknek ártsanak, vagy hogy megfosszák gyermekeit a jövőjüktől. Apátok nem akart minket, suttogta meg nem született ikreinek. De ez rendben van, valami olyan látványosat fogunk építeni, hogy egy napon rájön, pontosan mit dobott el. A reggeli rosszullét kegyetlen tévedés volt, fedezte fel Eliza, miközben aznap délután harmadszor hányt. 4 hónapos ikerterhesen a teste gyorsan változott, ami szinte lehetetlenné tette állapotának elrejtését az állásinterjúk során. Sajnálom, Dr. Reed, mondta a laborvezető, nem nézve a szemébe. A képesítései lenyűgözőek, de valójában éppen most töltöttük be a pozíciót. Ugyanezt a választ kapta 5 másik kutatóintézetben is. Valaki, szinte biztosan Julian, fekete listára tette őt az egész iparágban. Eleanor aznap este a tornácon sírva találta. Fel a fejjel, drágám, mondta az idős asszony, leereszkedve Eliza mellé. A világ nem ér véget azért, mert egy férfi túl ostoba volt ahhoz, hogy lássa az értékedet. Nem csak Victorról van szó, magyarázta Eliza. Senki sem fog felvenni. A kutatási tapasztalatom semmit sem. Ér, ha Julian Thomas azt mondja nekik, hogy instabil vagy tisztességtelen. Eleanor elgondolkodott ezen. Akkor talán olyan emberekkel kell találkoznod, akik soha nem hallottak Julian Thomasról. Másnap Eleanor elvitte Elizát egy kis közösségi klinikára, amely elsősorban alacsony jövedelmű betegeket látott el. A váróterem zsúfolt volt, a személyzet túlterhelt. A barátom, dr. Rebecca Torres vezeti ezt a helyet, magyarázta Eleanor. Őt nem érdekli a gyógyszeripari politika, csak az, hogy segítsen az embereken. Dr. Torres egy hurrikán volt emberi formában, egy brilliáns kutató, aki elhagyta rangos pozícióját, hogy azokat szolgálja, akik nem jutnak megfelelő egészségügyi ellátáshoz. 5 perces beszélgetés után Eliza kutatási hátteréről részmunkaidős állást ajánlott neki betegadatok elemzésére. Nem tudom megfizetni, amennyit ér, dr. Torres figyelmeztetett. És látom, ikreket vár. Eliza meglepetten bólintott. Ahogy hordozza, klasszikus ikerterhesség, dr. Torres magyarázta. Nézze, ez nem csillogó munka, de becsületes, és itt senki sem fogja elítélni, amiért terhes és hajadon, ha ettől tart. Hónapok óta először Eliza reményt érzett. Mikor kezdhetem? A munka valóban nem volt csillogó. Beteg nyilvántartások rendezése, kezelési eredmények elemzése és a klinika protokolljainak egyszerűsítése. De élesen tartotta Eliza elméjét, és éppen elegendő jövedelmet biztosított ahhoz, hogy kiegészítse azt, amit a jegygyűrűjéből kapott. 7 hónapos terhesen bebotorkált dr. Torres irodájába olyan felfedezésekkel, amelyeket nem hagyhatott figyelmen kívül. Van egy minta ezekben a rákos betegekben,
magyarázta Eliza, szétterítve a táblázatokat az asztalon. Azok, akik a Reed Pharmaceuticals új gyógyszerét szedik, a jelentett arány 3-szorosában mutatnak már komplikációkat. Dr. Torres tanulmányozta az adatokat. Ez aggasztó, biztos benne? A mintaméret kicsi, de a minta összetéveszthetetlen, erősítette meg Eliza, és egyezik azzal, amit a hamisított kísérleti adatokról hallottam. Dr. Torres arca elsötétült. Ezt jelenteni kellene az FDA-nak. Milyen bizonyítékkal? Eliza felsóhajtott. Torres Pajta laboratóriumában Eliza a leánykori nevét, Eliza Winters-t használta, hogy elkerülje a Reed Pharmaceuticals-szal való azonnali kapcsolatot. Az első szabadalmi bejelentésük zökkenőmentesen ment át. Julian és Victor teljesen tudatlanok maradtak arról, hogy korábbi kollégájuk egy rivális céget épít. Mire az ikrek 2 évesek lettek, a Phoenix megkapta az FDA jóváhagyását első gyógyszerére, és megkezdte a kisüzemi gyártást. Dr. Torres ipari kapcsolatai felbecsülhetetlen értékűnek bizonyultak. Olyan ajtókat nyitottak meg, amelyek Eliza számára egyedül szilárdan zárva maradtak volna. Az első nagy szerződésük a Mercy kórház hálózattól érkezett, amely a Reed Pharmaceuticals rákezeléseinek magas költségeivel és aggasztó mellékhatásaival küzdött. A Phoenix hatékony alternatívát kínált fél áron, jelentősen jobb betegeredményekkel. A bejelentés kisebb hullámot vetett az ipari kiadványokban. Az újonc Phoenix Pharmaceuticals, amelyet Eliza Winters tudós vezet, több millió dolláros szerződést köt a Mercy kórház hálózattal, kihívást jelentve a rákgyógyszerpiac bejáratott szereplőinek. A Reed Pharmaceuticalsnál a hírre kevesen figyeltek. Egy új versenytárs aligha volt szokatlan az iparágukban, és a cég neve nem okozott riadalmat. Csak akkor kezdtek el riasztások szólni, amikor a legnagyobb kórházi ügyfelük bejelentette, hogy beszállítót váltanak. Julian Thomas berontott Victor irodájába, egy jelentést dobva az asztalára. Most vesztettük el a Metropolitan Medicalt egy Phoenix nevű startupnak. Ez $30 millió éves bevétel, ami elveszett. Victor, aki most már inkább az üzleti élet társadalmi aspektusaival foglalkozott, mint a tudományos munkával, ami egykor szenvedélyesen érdekelte, alig nézett fel. Akkor ajánlj nekik jobb üzletet. Megtettem, vágta rá Julian. Visszautasították. Azt mondták, a Phoenix gyógyszere jobb eredményeket és kevesebb mellékhatást mutat. Pontosan azt mondták, a Reed terméke nem hasonlítható össze. Ez végre felkeltette Victor figyelmét. Ez lehetetlen. Kutatásfejlesztési csapatunk évek óta dolgozik ezen a formulán. Nos, úgy tűnik, ez az Eliza Winters nevű személy 2 év alatt megoldotta azt, amit a mi csapatunk 5 év alatt sem tudott. Julian hangja gondosan kalibrált volt, hogy inkább hozzá nem értést sugalljon, mintsem a saját szabotázsát a Reed kutatási osztályán Eliza távozása után. Eliza Winters? Victor összevonta a szemöldökét, a név felkavart valamit az emlékezetében. Senki sem tud sokat róla, folytatta Julian simán. Körülbelül 3 éve bukkant fel a semmiből. Nagyon zárkózott, soha nem ad interjút, de a tudománya állítólag kivételes. Találkozni akarok vele, döntött Victor. Szervezz egy vacsorát, talán fontolóra kellene vennünk a Phoenix felvásárlását, ahelyett, hogy versenyeznénk vele. Julian arckifejezése szinte észrevehetetlenül megfeszült. Megpróbálom, de a forrásaim szerint a legtöbb találkozó kérelmet elutasítja, különösen a nagyobb gyógyszergyáraktól. Mindenkinek megvan az ára, válaszolta Victor elutasítóan, visszatérve az asztalán lévő társasági naptárához, ahol Sophia több jótékonysági gálát is megjelölt, amelyeken együtt vettek részt. Eközben a város másik végén Eliza a Phoenix szerény, de növekvő központjában ült, áttekintve a legújabb pénzügyi előrejelzéseiket. Miközben az ikrek csendesen színeztek az irodája kis játszósarkában. A Reed Pharmaceuticals ma elvesztett egy újabb szerződést, említette az asszisztense, friss jelentéseket téve az asztalára. A részvényeik 80%-ot estek. Eliza megengedett magának egy kis mosolyt. Milyen szerencsétlen számukra. Ez is van, tette hozzá az asszisztens, egy üzleti magazint csúsztatva át.
A címlapon Viktor volt Sofia karján egy jótékonysági eseményen. A főcím így szólt: Reed örökös feleségül veszi Sophia Thomas-t tavaszi ceremónián. Eliza arckifejezése semleges maradt, miközben azt a férfit tanulmányozta, aki éjszaka kidobta, azt a férfit, akinek gyermekei most csendesen rajzoltak tőle alig néhány méterre. Gyermekek, akikről soha nem vette a fáradtságot, hogy megerősítse, az övéi, annak ellenére, hogy kezdetben apasági vizsgálatot követelt. Anya, nézd! Luna felmutatott egy rajzot, amely a kis családjukat ábrázolta. Elizát, Leót, Lunát, Eleanort és dr. Torrest mindannyian kézen fogva. Mi vagyunk? Ez gyönyörű, édesem, válaszolta Eliza. Hangja stabil volt, annak ellenére, hogy érzelmek kavarogtak benne. Később aznap este, miután lefektette az ikreket, Eliza a városra néző erkélyén ült. A távolban látta a Reed Pharmaceuticals tornyot, amely megvilágítva állt az éjszakai égbolton. 3 év stratégiai munkája tette a Phoenixet félelmetes versenytársá, amely komolyan kezdte befolyásolni a Reed nyereségét, de ez soha nem volt az elsődleges célja. Telefonja csipogott egy üzenettel a nyomozójától, egy korábbi pácienstől, akinek életét a Phoenix gyógyszere mentette meg, és aki most pénzügyi elemzői képességeit használta a Reed Pharmaceuticals tevékenységének nyomon követésére. Jelentős dolgot találtam a negyedéves jelentéseikben. Rejtett ellentmondások legalább $50 millió elszámolatlan összeget sugallnak. Mélyebbre kell ásni. Azt is megerősítették, hogy az esküvő dátuma május 20. Május 15. Pontosan 6 évvel korábban, amikor a biztonságiak kikísérték otthonából. Eliza lehúnyta a szemét. Az időzítés nem lehetett véletlen. Julian és Sophia tehetségesek voltak a pszichológiai kegyetlenségben. Ennek a konkrét dátumnak a kiválasztása nyilvánvalóan azt célozta, hogy véglegesen kitörölje Eliza létezését Viktor életéből. De súlyosan elszámolták magukat, mert miközben ők esküvőt terveztek, Eliza birodalmat épített. És ami még fontosabb, bizonyítékokat gyűjtött pénzügyi csalásról, szándékosan eltitkolt gyógyszermellékhatásokról, és arról a bonyolult tervről, amellyel hűtlenséggel akarták vádolni őt. Az ikrek megérdemlik, hogy ismerjék apjukat, mondta neki dr. Torres ismételten, és Viktor megérdemli, hogy tudja, mit tett Julie. Eliza évekig ellenállt, védve a békés világot, amelyet gyermekeinek teremtett. De a házassági hirdetés láttán, amelyet a legnagyobb megaláztatásának évfordulójára terveztek, valami kikristályosodott benne. Ideje volt, hogy az igazság napvilágot lásson, mindenestül. A Reed birtok soha nem nézett ki ilyen csodálatosan. Több ezer fehér rózsa díszítette a kertet, ahol 300 vendég gyűlt össze, hogy tanúja legyen Viktor Reed és Sophia Thomas egyesülésének. Húros zenészek halkan játszottak, miközben a vendégek helyet foglaltak, suttogó beszélgetéseik lágy várakozó zümmögést keltettek. Viktor az oltárnál állt, jóképűen szabott smokingjában, bár a figyelmesebbek észrevehették volna a szemében lévő enyhe ürességet. Az első sorban a szülei aggódó pillantásokat váltottak. Soha nem melegedtek fel teljesen Sophiához, bár fenntartásaikat magukban tartották. Julian Thomas, mint a legjobb barátja, rosszul leplezett elégedettséggel szemlélte a jelenetet. Minden a terv szerint haladt. Eliza eltávolítása után hónapokon belül bemutatta a húgát Viktornak. A kiszámított vonzalma tökéletes elterelés volt Viktor alkalmi kérdéseiről Eliza elleni bizonyítékokkal kapcsolatban. Eközben Julian szisztematikusan átirányította a cég pénzeit, offshore számlákat hozott létre, és úgy helyezkedett el, hogy végül teljesen átvegye a Reed Pharmaceuticals irányítását. A házasságkötő elfoglalta a helyét. A zene átváltott a mennyasszonyi indulóra. Sophia megjelent a folyosó végén egy designer ruhában, ami többe került, mint a legtöbb ember otthona, és akkor a helikopter rotorjainak távoli hangja. Eleinte a vendégek azt hitték, hogy ez az ünnepség része, talán egy bonyolult bevonulás vagy meglepetés, amit a vőlegény tervezett. De Viktor zavart arckifejezése
Gyorsan riadtságra váltott, ahogy a fekete helikopter leszállt a birtok helikopter leszállója felé. Mi történik? kérdezte Sofia, miközben az oltárhoz ért, ahogy a vendégek a zaj felé fordultak. Viktor nem válaszolt. Valami furcsán ismerősnek tűnt a helikopterrel kapcsolatban. A szertartás szünetelt, amíg a helikopter leszállt. A biztonsági személyzet bizonytalanul mozgott a helikopter leszálló felé. Nem tudták, beavatkozzanak-e. Senki sem hatalmazta fel őket a repülőgép megállítására. Aztán kinyílt az ajtó, és ő kilépett. Még távolról is azonnal felismerte Viktor. A világ egyetlen pontra szűkült. Ahogy Eliza, az ex-felesége, az a nő, akit 6 évvel korábban elhagyott, nyugodtan sétált a szertartás felé egy elegáns sötétkék öltönyben, ami hangsúlyozta, milyen keveset változott. A haja más volt, a tartása magabiztosabb, de az arca valami mélyen benne lévő dolgot ébresztett fel, amit kétségbeesetten próbált elfelejteni. Aztán 2 apró alak bukkant elő a helikopterből mögötte, egy fiú és egy lány, akik a kezét fogták, és kíváncsi arckifejezéssel néztek körül, ami Viktor sajátját tükrözte, amikor valami újjal szembesült. Ó, Istenem, suttogta Viktor anyja felállva a helyéről. Richard, nézd meg őket! Viktor apja is felállt, arca sápadt volt a soktól. Az ő szeme van nekik, Viktor szeme. A suttogás elterjedt a tömegben, ahogy Eliza és a gyerekek szándékosan a szertartás felé sétáltak. A biztonságiak Viktorra néztek útmutatásért, de ő mozdulatlan maradt, képtelen volt feldolgozni, amit látott. Mi ez? Sziszegte Sofia, megragadva Viktor karját. Ki az a nő? Miért van itt azokkal a gyerekekkel? Julian előrelépett, arca eltorzult a dühtől és a félelemtől. Majd én elintézem, intett a biztonságiaknak, de Eliza nyugodt hangja áthatolt a káoszon. Én nem tenném, Julian, ha csak nem akarod, hogy a pénzügyi tevékenységeid most nyilvánosságra kerüljenek, ahelyett, hogy a holnapi újságokban jelennének meg. Julian megtorpant, ahogy Eliza és a gyerekek elérték az ülőhelyek szélét. Az ikrek kifogástalanul öltözve és korukhoz képest figyelemre méltóan higgadtan, anyjuk közelében maradtak, intelligens szemekkel tanulmányozva a jelenetet. Viktor, mondta Eliza, hangja áthallatszott a most elcsendesedett gyülekezeten. Ismerd meg a gyermekeidet, Leót és Lunát. Azokat, akikről soha nem tudtad, hogy léteznek, amikor 6 évvel ezelőtt kidobtál. A vendégek kollektív zihálása hallatszott. Viktor anyja a szájához szorította a kezét, könnyek gyűltek a szemébe, miközben először nézett unokáira. Ez lehetetlen, csattant fel Sofia. Hazudik. Viktor, mondd meg mindenkinek, hogy hazudik. De Viktor nem tudott megszólalni. A gyerekeket bámulta, a fiút, akinek komoly arckifejezése és gondolkodó szemei kísértetiesen ismerősek voltak, a lányt, akinek határozott kiállása gyermekkori fényképein tükrözte a sajátját. Az apaságukat igazoló DNS-teszteket már benyújtották a családjogi bírósághoz, folytatta Eliza nyugodtan, valamint bizonyítékokat arról, hogy Julian és Sofia hogyan szövetkeztek, hogy eltávolítsanak az életedből, hűtlenségre vonatkozó bizonyítékokat koholva. Julian előrevetette magát. Biztonságiak azonnal távolítsák el ezt a nőt. Én nem tenném, hallatszott egy másik hang, ahogy Dr. Rebecca Torres Eliza mögül előbukkant. Ha csak a Reed Pharmaceuticals nem akarja, hogy az FDA még ma megkapja a Rinol hamisított mellékhatás profiljairól szóló teljes aktánkat, a jövő hét helyett. A tömegzavart beszélgetésekbe tört ki. Viktor szülei áttörtek a biztonsági őrökön, hogy megközelítsék a gyerekeket. Anyja drága ruhája ellenére letérdelt, hogy az ikrek szemébe nézzen. Hello, mondta halkan. Én vagyok, én lennék a nagymamátok. Luna az ikrek közül mindig a bátrabb. Alaposan megvizsgálta az idősebb nőt, mielőtt válaszolt. Úgy néz ki, mint a képek, amiket anya tart az emlékeink dobozában. Ez az egyszerű kijelentés, amely felfedte, hogy Eliza mindennek ellenére gondoskodott arról, hogy a gyerekek ismerjék apai családjukat, mintha megtört volna valamit Viktor anyjában. Nyíltan sírni kezdett, és egy óvatos kezet nyújtott, amit Luna meglepő kecsességgel fogadott el. Viktor végre megtalálta a hangját.
Eliza, hogyan? Mikor? 7 hetes terhes voltam, amikor kidobtál, válaszolta hangját mértéktartóan tartva, annak ellenére, hogy érzelmek kavarogtak a felszín alatt. Megpróbáltam elmondani neked. A biztonsági őreid kézbesítették az üzenetet. Azt mondtad, apasági tesztet akarsz a születés után. De senki sem lépett velem kapcsolatba. Victor Julian felé fordult, arcán zavar és felkelő borzalom. Miről beszélsz? Soha nem kaptam semmilyen üzenetet terhességről. Julian arckifejezése megkeményedett. Hazudik. Ez nyilvánvalóan valami bonyolult terv, Hogy mit, Julian? Vágott közbe Eliza. Hogy megzavarja az esküvőt, amit kifejezetten a kizárásom évfordulójára időzítettél? Hogy felfedje, hogy te és Sophia több mint 80 millió dollárt sikkasztottatok a Reed Pharmaceuticals-tól? Vagy talán, hogy tájékoztassam Victort, hogy én vagyok az Eliza Winters, akivel találkozni próbált. A Phoenix Pharmaceuticals alapítója, amely az elmúlt 3 évben folyamatosan elvette a piaci részesedését. A kinyilatkoztatások fizikai ütésekként értek. Victor hátrált Julianre, majd Sophiára nézett, aztán vissza Elizára és a gyerekekre, a gyerekeire, akik nyugodtan álltak az általuk elindított káosz közepette. Ez abszurd, jelentette ki Sophia, bár a hangja kissé remegett. Victor nyilvánvalóan zavart, el kell távolítanunk. Valójában hallatszott egy új hang a gyülekezet hátuljából. Azt hiszem, mi fogjuk eltávolítani önt, Miss Thomas. 2 sötét öltönyös személy közeledett, szövetségi jelvényeket mutatva. FBI. Kérdéseink vannak bizonyos pénzügyi tranzakciókkal kapcsolatban a Reed Pharmaceuticals és az ön nevére szóló offshore számlák között. Ahogy a szövetségi ügynökök elvezették a tiltakozó Juliant és Sophiát a ceremóniáról, az esküvői vendégek zavart, botrányos csoportokban kezdtek szétszóródni. Néhányan távolabb maradtak, nem akarták kihagyni a drámai befejezését annak, ami egy egyszerű társasági esküvőnek kellett volna lennie. Victor lassan közeledett Elizához és a gyerekekhez, mintha transzban lenne. Letérdelt az ikrek elé, csodálattal és pusztulással tanulmányozva az arcukat. Hello, mondta egyszerűen, hangja érzelemtől fojtottan. Leo az ikrek közül mindig az óvatosabb, részben anyja lába mögé bújt, de Luna közvetlenül találkozott apja tekintetével. Te is úgy nézel ki, mint a képeiden, tájékoztatta. Tényként, de anyáid akkor készültek, amikor boldogabb voltál. Victor szeme megtelt könnyekkel. Sajnálom, nem tudtam rólatok. Hangja elhalt, ahogy elnyelte az, amit elmulasztott. Talán folytatnunk kellene ezt a beszélgetést valahol priváttabban, javasolta Eliza, a megmaradt nézelődőkre pillantva. A szüleid is szívesen csatlakozhatnak hozzánk. Victor némán bólintott, majd megfordult, és látta, hogy anyja és apja már a közelben állnak. Nem tudják levenni a szemüket unokáikról. A helikopter vár, tette hozzá Eliza. Ha csak nem szeretnél maradni, és elmagyarázni a vendégeidnek, miért nem lesz ma esküvő? Ahogy a helikopter leszállóhely felé sétáltak, Victor Eliza mellett találta magát. Az ikrek kissé előrébb haladtak elbűvölt szüleivel. Miért most? kérdezte halkan. 6 év után miért pont ezt a pillanatot választottad? Eliza arckifejezése gondosan semleges maradt. Mert az ikrek megérdemlik, hogy ismerjék az apjukat, mert a szüleid megérdemlik, hogy ismerjék az unokáikat, és mert Julian és Sophia éppen befejezték volna a céged átvételét, téged pénztelenül és potenciálisan bűneikbe keverve. Megállt. Az esküvő dátumának időzítése, a kidobásom évfordulója csupán egy bizonyos költői szimmetriát biztosított. A helikopterben, ahogy Eliza otthona felé repültek, Victor nézte, ahogy gyermekei izgatottan mutogatnak az alatta lévő nevezetességekre. Okosak, artikuláltak, és nyilvánvalóan jól neveltek voltak. Az élet, amit Eliza nélküle épített, hirtelen megjelent az elméjében. Az elmulasztott születésnapok, az első lépések, az első szavak, az esti mesék és a reggelik, 6 évnyi emlék, amit soha nem fog visszaszerezni. Hová megyünk? kérdezte Victor halkan. Az otthonomba, válaszolta Eliza. Vannak dokumentumok, amiket látnia kell, bizonyítékok arra,
amit Julian és Sophia tettek a cégével. És, habozott, amiket a gyerekek akarnak megmutatni magának. A helikopter leszállt egy elegáns épület tetején lévő leszállóhelyre, amelyen a Phoenix Pharmaceuticals logója volt látható. Ahogy leereszkedtek egy penthouse lakásba, Viktor növekvő döbbenettel vette észre Eliza sikerének mértékét. Ez nem csak egy cég volt. Ez egy birodalom volt, amelyet a semmiből építettek fel 6 rövid év alatt. A tágas, melegen berendezett penthouse-ban az ikrek azonnal egy polchoz futottak, amelyen a művészeti alkotásaik és iskolai eredményeik voltak kiállítva. Meg akarjuk mutatni a szobánkat, jelentette be Luna, megragadva Viktor kezét az elutasítást soha nem ismerő gyermek könnyed magabiztosságával. Leo bizonytalanabbul követte, gondosan figyelve apja reakcióit. Ahogy Viktort végigvezették azon az otthonon, amelyet Eliza teremtett, minden részlet feltárta az élet egy másik aspektusát, amely nélküle folytatódott. Családi fotók ünnepekről és születésnapokról, az ikrek különálló személyiségének bizonyítékai, gondosan berendezett hálószobájukban, jól szeretett történetekkel teli könyvespolcok. Az ikrek szobájában, egy olyan térben, amelyet különböző érdeklődési köreiknek megfelelően osztottak fel. Luna fele csillagászati dekorációkkal és tudományos projektekkel, Leói könyvekkel és bonyolult építőkészletekkel volt tele. Viktor észrevett egy kis dobozt egy polcon, amelyre az volt írva, hogy apa. Megmutathatom neki, anya? Kérdezte Luna, amikor Eliza megjelent az ajtóban. Eliza bólintására Luna elővette a dobozt, és kinyitotta, hogy újságkivágásokat, fényképeket, sőt Viktor és Eliza évekkel ezelőtti esküvőjének bejelentését is felfedje. Anya azért csinálta ezt, hogy megismerjünk téged, magyarázta Luna, mintha ez lenne a világ legtermészetesebb dolga. Azt mondta, nagyon okos voltál, és ezért mi is okosak vagyunk. Viktor hitetlenkedve nézett Elizára. Minden, amit tett, vagy amit elmulasztott, ellenére gondoskodott arról, hogy gyermekei ismerjék őt, legalábbis valamilyen formában. Adok nektek egy kis időt velük, mondta Eliza halkan. Amikor készen állsz, meg kell beszélnünk Julian tevékenységét. A szüleid a nappaliban vannak. A stílusosan berendezett nappaliban Viktor szülei kényelmetlenül ültek egy kanapén, még mindig megdöbbenve a nap felfedezéseitől. Viktor apja, Richard Reed, maga is félelmetes üzletember, teljesen elveszettnek tűnt, miközben elfogadott egy csészeteát Elizától. Hogy nem tudtuk? Kérdezte, hangja tele volt sajnálattal. A saját unokáink. Julian nagyon alapos volt, válaszolta Eliza keserűség nélkül. Elfogta a kommunikációt, hamisított dokumentumokat, és gondoskodott arról, hogy Viktor csak azokat az információkat kapja meg, amelyek a céljait szolgálták. De miért? Kérdezte Viktor anyja. Mit nyerhetett volna ezzel? Eliza kinyitott egy laptopot a dohányzó asztalon. A Reed Pharmaceuticals irányítását. Ő és Sophia szisztematikusan sikkasztottak pénzt, miközben Viktort arra készítették fel, hogy őt tegyék felelőssé a gyógyszereik veszélyes mellékhatásainak eltitkolásáért. A képernyőt feléjük fordította, hogy megmutassa nekik a bonyolult pénzügyi nyilvántartásokat. Miután összeházasodtak, Sophia hozzáférhetett volna Viktor személyes számláihoz és vagyonához. Azt tervezték, hogy az esküvő után hónapokon belül befejezik az eszközök átruházását. Richard Reed növekvő borzalommal tanulmányozta a dokumentumokat. Ezek igazgatósági szintű pénzügyi jelentések. Hogy jutott hozzájuk? Vannak forrásaim a Reed Pharmaceuticalson belül, ismerte el Eliza. Olyan emberek, akik hűek maradtak a cég eredeti küldetéséhez, nem pedig Julian elképzeléséhez. Viktor belépett a szobába, láthatóan érzelmesen a gyerekekkel töltött időtől. Hihetetlenek, mondta egyszerűen, új szemmel nézve Elizára. Hogy csináltad? Hogy nevelted fel őket ilyen jól, miközben a semmiből építettél fel egy céget? Voltak segítőim, válaszolta Eliza. Dr. Torres például, és egy idős asszony, Eleanor, aki befogadott, amikor hajléktalan és terhes voltam. Hajléktalan? Ismételte Viktor anyja elborzadva.
Igen, erősítette meg Eliza, hangja inkább klinikai, mint vádló volt. Amikor Viktor elrendelte, hogy távolítsanak el otthonunkból, a számláimat befagyasztották, a hitelkártyáimat törölték, és a hírnevemet tönkretették. 2 hétig aludtam az autómban, mielőtt Eleanor megtalált volna egy parkolóban, ahol reggeli rosszulléttől hánytam. Az Eliza által elszenvedett valóság Viktorra fizikai csapásként hatott. Soha nem tudtam, suttogta. Julian azt mondta, hogy beköltöztél a szeretődhöz. Nem volt szerető, Viktor, mondta Eliza halkan. Csak én voltam, terhesen a gyerekeiddel. Próbáltam túlélni, miközben Julian és Kelly mindent tönkretettek, amit együtt építettünk. Viktor egy székbe rogyott, fejét a kezébe temette. A bizonyítékok olyan meggyőzőnek tűntek. A szövegek, az óra, még a tanúvallomások is. Mind hamisítva, erősítette meg Eliza. Julian felbérelt valakit, hogy hamis szöveges üzeneteket hozzon létre. Az órát és a szállodai kulcsot elhelyezték. A tanúkat megfizették. Kinyitott egy másik fájlt a laptopján. Ez a Julian magánszámlájáról származó fizetési nyilvántartás, annak a férfinak, aki az én képzeletbeli szeretőmnek adta ki magát. És ez, folytatta egy másik dokumentumra mutatva, az a távoltartási végzés, amelyet állítólag te nyújtottál be, és amely megakadályozott abban, hogy a terhességemről beszéljek veled. Viktor borzalommal bámulta a dokumentumot. Én soha nem nyújtottam be ilyet, soha nem tenném. Julian meghamisította az aláírásodat, magyarázta Eliza, ahogy számos céges dokumentumon is tette, amelyek engedélyezték a gyógyszerek forgalomba hozatalát a aggasztó teszteredmények ellenére. Ahogy Julian és Sophia árulásának teljes mértéke világossá vált, Viktor láthatóan megöregedett a szemük előtt. Szülei is hasonlóan letaglózottak voltak, különösen az anyja, aki folyamatosan a folyosó felé pillantott, ahonnan időnként hallatszott a nevetés az ikrek szobájából. Miért nem leplezted le őket hamarabb? Kérdezte végül Richard. Ilyen átfogó bizonyítékokkal már évekkel ezelőtt tisztázhattad volna a nevedet. Eliza gondosan megfontolta a válaszát. Eleinte csak a túlélés érdekelt, aztán az ikrek védelme vált a legfontosabbá, mire a Phoenix elég stabil lett ahhoz, hogy fontolóra vegyem a konfrontációt, mérlegelnem kellett a Reed Pharmaceuticals ártatlan alkalmazottaira és betegeire gyakorolt hatást. Közvetlenül Viktor tekintetébe nézett. Minden ellenére soha nem akartam tönkretenni a céget, vagy ártani azoknak, akik rátámaszkodtak. Viktor új megértéssel nézett rá. Tehát ehelyett építettél egy versenytárs céget jobb termékekkel és etikus gyakorlatokkal, fokozatosan áthelyezve a betegeket biztonságosabb gyógyszerekre, miközben bizonyítékokat gyűjtöttél Julian ellen. Igen, ismerte el Eliza. A Phoenix nem kizárólag bosszúból épült, Viktor. Azért épült, mert láttam, hogyan rontja Julian a céget küldetését. Azt a küldetést, amit egykor megosztottunk, hogy segítsünk az embereken. Egy halk kopogás az ajtón megszakította a beszélgetésüket. Dr. Torres belépett, egy táblagépet tartva. Az FBI őrizetbe vette Juliant és Sophiát, jelentette, és az SEC-hez benyújtott előzetes bejelentés is elkészült. A Reed Pharmaceuticals részvénykereskedését valószínűleg felfüggesztik a vizsgálat idejére. Viktor elsápadt. A cég összeomlik. Nem feltétlenül, válaszolta Eliza. Elkészítettem egy javaslatot megfontolásra. Elővett egy mappát az asztaláról, és átadta Viktornak. A Phoenix és a Reed egyesülése. Ez megőrizné a munkahelyeket. Fenntartaná a betegek hozzáférését a gyógyszerekhez, és lehetővé tenni a rendezett átmenetet, miközben a jogi kérdéseket kezelik. Viktor remegő kézzel nyitotta ki a mappát, és egyre nagyobb csodálkozással olvasta a részletes javaslatot. Minden eshetőségre felkészültél, mormogta. 6 éven volt, hogy átgondoljam a lehetőségeket, válaszolta egyszerűen Eliza. Miközben Viktor és szülei átnézték a javaslatot, Eliza kilépett a folyosóra dr. Torressel. Biztos vagy ebben? kérdezte dr. Torres halkan. Minden után, amit tett? Eliza az ajtón keresztül nézte, ahogy Viktor tanulmányozza azt a dokumentumot, amely megmentheti családja örökségét.
Ez nem Viktorról szól, válaszolta. Arról szól, hogy az ikreknek legyen kapcsolatuk az apjukkal és a nagyszüleikkel. Arról szól, hogy megőrizzük a munkahelyeket, és továbbra is segítsünk a betegeken. Dr. Torres tudatosan elmosolyodott. És semmi köze ahhoz, hogy végre megmutasd neki, pontosan mit veszített, amikor Juliannek hitt neked. Aznap először Eliza higgadt arckifejezése kissé megrepett, felfedve a fájdalom egy pillanatát, amit még mindig hordozott. Talán van ebben némi elégedettség, ismerte el. De a bosszú soha nem volt az elsődleges motivációm. Nem, Dr. Torres egyetértett, megszorítva barátja kezét. Ezért sikerült neked, ahol Julian elbukott. Őt a kapzsiság és a neheztelés hajtotta. Téged valami sokkal erősebb hajtott. Az elhatározás, hogy valami jót teremts, valami szörnyűből. Az ikrek megjelentek a folyosón, kezdeti izgalmuk bizonytalansággá változott, ahogy a nap eseményei kezdtek eluralkodni rajtuk. Anya, kérdezte halkan Leo, tényleg marad vacsorára? Eliza letérdelt fia szintjére. Az apád és a nagyszüleid szeretnének velünk vacsorázni, igen. Rendben van ez neked? Leo komolyan megfontolta ezt. Ez azt jelenti, hogy mostantól apaknak kell hívnunk? Nem, édesem, biztosította Eliza. Azt hívhatod neki, ami kényelmes neked. Ez mind nagyon új, és mindenki megérti ezt. Luna mindig gyakorlatias, más aggodalommal küzdött. Eljönnek a születésnapi partinkra jövő hónapban? Űrtéma lesz, és Eleanor nagyi készíti a tortát. Az egyszerű kérdés, amely egy gyermek egyenes prioritásait tükrözte, megváltoztatta a nehéz légkört. Eliza őszintén elmosolyodott először a helikopter leszállása óta. Ezt meg tudjuk beszélni vacsora közben, válaszolta. Most pedig miért nem mosakodtok meg mindketten, amíg megnézem a vendégeinket? Ahogy a gyerekek elszaladtak, Eliza visszatért a nappaliba, ahol Viktor és szülei intenzív beszélgetésbe merültek. Elhallgattak, ahogy belépett. Az ikrek szeretnék tudni, hogy maradtok-e vacsorára, jelentette be, és Luna már a jövő havi születésnapi parti részvételével kapcsolatos kérdésekre is áttért. Viktor felnézett, szemei vörösek voltak, de tele voltak elszántsággal. Szeretném a vacsorát, és ha megengeditek, a születésnapi partit is. Megértjük, ha túl korai, tette hozzá sietve az anyja. Már annyi mindent kihagytunk, de nem akarjuk őket elárasztani. Eliza tanulmányozta őket, a családot, amely egykor az övé volt, most idegenek, akiket vér köt értékes gyermekeihez. A vacsora jó kiinduló pont, döntötte el. Ami a jövőt illeti, az sok tényezőtől függ. Az ikrek kényelme a prioritásom. Ahogy kell is, de értett egyet Richard határozottan. Cserben hagytuk őket, és téged szörnyen. Bármilyen határt is szabtok, azt tiszteletben tartjuk. Eleanor nem sokkal később megérkezett, hozva a desszertet, amit az ikreknek ígért. Bemutatkozása a Reed családnak kínos volt, de gyorsan felmelegedett, amikor Viktor megtört hangon megköszönte neki, hogy befogadta Elizát, amikor senki más nem tette volna. Valakinek kellett némi józanészt mutatnia, válaszolta Eleanor nyersen. Szerencsétekre túl öreg vagyok ahhoz, hogy érdekeljen a gyógyszeripari politika, és túl makacs ahhoz, hogy gazdag bolondok megfélemlítsenek. Az ezt követő vacsora szürreális volt, két világ keveredése, amelyek 6 éve párhuzamosan léteztek. Az ikrek, ahogy a gyerekek gyakran alkalmazkodóak, figyelemreméltó könnyedséggel fogadták a nagyszülők hirtelen megjelenését. Viktor azonban csodálattal vegyes mély veszteséggel figyelte gyermekeit, élesen tudatában minden olyan eseményre való utalásnak, amit kihagyott. Miközben Eleanor és az idősebb Reedék segítettek az ikreknek felkészülni az alvásra, a nagyszülők valószínűtlen szövetséget alkotva, a gyerekekkel való kapcsolatteremtés közös vágyában, Viktor és Eliza egyedül maradtak Eliza dolgozó szobájában. Nem tudom, hogyan köszönjem meg, mondta Viktor végül. Nem csak az egyesülési javaslatot, hanem azért is, hogy tehetetlenül intett, hogy gondoskodtál róla, hogy tudják, ki vagyok, még akkor is, ha minden okod megvolt rá, hogy kitörölj az életükből. Megérdemelték, hogy ismerjék az örökségüket, válaszolta Eliza egyszerűen. A veled kapcsolatos problémáim
nem változtatták meg ezt a tényt. Viktor tanulmányozta az arcát, a nőt, akit egykor annyira szeretett, most egy idegen, aki rendkívüli életet épített fel nélküle. És mi történik most? Az egyesülésen túl, Julian és Sophia elleni jogi eljárásokon túl? Most megismerheted a gyermekeidet, válaszolta Eliza lassan. Az ő feltételeik szerint, és az enyémek szerint. 6 évet mulasztottál, Viktor. Ezt nem lehet egyik napról a másikra visszaszerezni. És mi? kérdezte habozva. Van bármi esély arra, hogy... Nem, vágott közbe Eliza határozottan. Történetünknek az a része azon az éjszakán ért véget, amikor Juliannek hittél nekem. Építettem egy életet, amire büszke vagyok, Viktor. Az ikrek és én boldogok vagyunk. Viktor bólintott, elfogadva a választ egy lemondó méltósággal, ami lehetetlen lett volna a fiatalabb férfi számára, aki olyan meggondolatlanul elűzte őt. Értem, én tudnod kell, mennyire mélyen sajnálom, ami történt. Ha visszamehetnék, nem mehetünk vissza, mondta Eliza gyengédebben. Csak előre mehetünk, az ikrek kedvéért. Remélem civilizált kapcsolatot tudunk építeni, de romantikus kibékülés nem lehetséges. Túl sok minden változott. Ahogy Viktor magába szívta ezt a határozott kijelentést, halk kopogás hallatszott a dolgozószoba ajtaján. Dr. Torres belépett egy tablettel. Elnézést a zavarásért, de ezt látnia kell. Megjelent a hír Julian és Sophia letartóztatásáról. A Reed Pharmaceuticals igazgató tanácsa holnap reggelre rendkívüli ülést hív össze. Viktor elkomorodott. Mennem kell, fel kell készülnöm a következményekre. Az egyesülési javaslat stabilizálhatja a dolgokat, ha azonnal bemutatják, javasolta Eliza. A szüleidnek vannak másolatai. Talán elmehetnének veled, amíg én intézem az ikrek reggeli rutinját. Az egyszerű háztartási utalás, a reggeli rutin, amit 6 éve egyedül intézett, lebegett közöttük, kiemelve mindazt, amit Viktor elveszített meggondolatlan ítélete és téves bizalma miatt. Köszönöm, mondta végül. A javaslatot, a vacsorát, mindent. Habozott. Helyén való lenne jó éjszakát kívánni az ikreknek? Eliza bólintott. Valószínűleg még ébren vannak. Luna ritkán alszik el, mielőtt legalább 3 esti mesét ki nem csikarna. Egy halvány mosoly futott át Viktor arcán. Kitartó, mint az anyja. Igen, értett egyet Eliza, miközben a gyerekszoba felé vezette. Bár a tárgyalási taktikája teljesen a te családodtól származik. A Reed Pharmaceuticals konferenciaterme feszültséggel zúgott, ahogy az igazgató tanács tagjai összegyűltek a rendkívüli ülésre. Julian és Sophia letartóztatásának híre gyorsan elterjedt a pénzügyi körökben, és a cég részvényeinek kereskedését felfüggesztették a vizsgálat idejére. Viktor az asztal végén ült, apja mellette, mindketten kimerültnek, de eltökéltnek tűntek. Az igazgató tanács tagjai, sokan régi családi barátok, sokkos állapotban voltak Julian tevékenységének leleplezése miatt. A helyzet súlyos, de nem menthetetlen, kezdte Viktor, hangja stabil volt belső zűrzavara ellenére. Az önengedélyével szeretnék bemutatni egy javasolt utat a jövőre nézve. A következő órában Viktor felvázolta az egyesülési javaslatot, amelyet Eliza készített. A testület egyre nagyobb érdeklődéssel hallgatta, ahogy elmagyarázta, hogy a Phoenix innovatív kutatásainak és Reed bevált infrastruktúrájának egyesítése hogyan őrizheti meg a munkahelyeket, tarthatja fenn a betegek gyógyszerhez jutását, és pozícionálhatja az egyesült entitást iparági vezetőként. Ez az Eliza Winters, mondta szkeptikusan az egyik igazgatósági tag. Kész egyesíteni sikeres cégét a miénkkel egy ilyen nagyságrendű válság idején? Mi a motivációja? Viktor és apja pillantást váltottak. Van még valami, amit tudnia kell? Ismerte el Viktor. Eliza Winters Eliza Reed, a volt feleségem. Az asztal körül hallatszó megdöbbent mormogás tükrözte a leleplezés bomba hatását. Az a nő, akiről Julian Thomas azt állította, hogy hűtlen volt? Tisztázta egy idősebb igazgatósági tag. Az, aki 6 éve eltűnt? Igen, erősítette meg Viktor. Julian hamis bizonyítékokat gyártott ellene, hogy elrejtse saját pénzügyi bűncselekményeit. Minden vád alól ártatlan volt.
És most ő a fő versenytársunk? Kérdezte hitetlenkedve egy másik. Igen, ismerte el Viktor. Ő a 6 éves ikreim anyja is, akikkel tegnap találkoztam először. A döbbent csendet végül a cég legrégebben szolgáló igazgatósági tagja, Margaret Chen törte meg. Nem erre gondoltam, tisztázta Eliza, hanem rád személyesen. Olyan emberek csaptak be, akikben vakon megbíztál. Ez nem olyasmi, amin az ember csak úgy túllép. Viktor komolyan. Megfontolta a kérdését. Elkezdtem terápiára járni, ismerte el, amit már évekkel ezelőtt meg kellett volna tennem a bátyám halála után. Julian Mesterien kihasználta a gyászomat és a bizonytalanságaimat. Találkozott a tekintetével. Nem vagyok az a férfi, aki kidobott téged, Eliza. Nem tudom megváltoztatni, amit tettem, de biztosíthatom, hogy soha többé nem követek el ilyen hibát. Eliza bólintott, kommentár nélkül elfogadva a válaszát. Az egyesülési bejelentés címlapokra került, az üzleti kiadványokban. A Phoenix és a Reed Pharmaceuticals történelmi egyesülést jelent be. Eliza Winters, a Phoenix társalapítója, Victor Reed volt feleségeként lepleződött le, megdöbbentő vállalati és személyes kibékülésben. A történet személyes aspektusa, a megbántott feleség diadalmas visszatérése rejtett gyermekekkel és egy kiváló céggel megragadta a közvélemény képzeletét. Interjúkérések özöne érkezett, amelyeket Eliza udvariasan, de határozottan elutasított. Ez nem egy bulvárdráma, mondta a PR csapatának. Ez egy üzleti egyesülés személyes elemekkel, amelyek nem a nyilvánosság számára készültek. Ahogy teltek a hetek, Viktor kapcsolata az ikrekkel fokozatosan elmélyült. Leo elkezdte leengedni a védelmét, különösen miután felfedezte apja kiterjedt könyvtárát és a geológia iránti közös érdeklődésüket. Luna egyszerűen elfogadta Viktort, mintha mindig is jelen lett volna, magától értetődően beépítve őt tágas világképébe. Az ikrek közelgő 7. születésnapja vált a középpontba. Viktor, aki emlékezetessé akarta tenni az alkalmat, többször is konzultált Elizával a megfelelő ajándékokról és elrendezésekről. Semmi extravagáns, figyelmeztetett. Nem kell elhalmozni őket drága ajándékokkal, hogy bepótolják az elveszett időt. Tudom, biztosította Viktor, de szeretnék valami értelmeset hozzájárulni a Luna által kért űrtémához. A születésnapi ünnepség előtti napon Viktor megjelent Eliza penthouse-ában Dr. Torresszel, aki váratlan szövetségesévé vált abban, hogy segítsen neki eligazodni a gyermekeivel való új kapcsolatában. Van egy javaslatunk, jelentette be Dr. Torres a születésnapi partira. Eliza felvonta a szemöldökét. Azt hittem, minden el van rendezve. Eleanor készíti a tortát, a dekorációk készen vannak, és a planetáriumi látogatás holnap reggelre van lefoglalva. Ez egy kiegészítés lenne, magyarázta Viktor, természetesen az ön jóváhagyásával. Felvázolta ötletét. Egy professzionális obszervatórium beleegyezett egy privát esti megfigyelési alkalomba a planetáriumi látogatás után. Az ikrek és barátaik hozzáférhetnének erős távcsövekhez egy szokatlanul tiszta éjszakán, amikor több bolygó is látható lenne. Ez valójában tökéletes, ismerte el Eliza. Luna el lesz ragadtatva. És Leo számára, folytatta Viktor, bizonytalanabbul. Elintéztem, hogy a Természettudományi Múzeum egyik geológusa hozzon neki több ritka példányt, hogy megvizsgálja, beleértve, tette hozzá egy kis mosollyal. A Beringer krátert létrehozó meteorit egy töredékét. Eliza új elismeréssel nézett rá. Figyeltél az érdeklődésükre? Természetesen, válaszolta Viktor egyszerűen. Rendkívüli gyerekek. Megismerni őket életem legnagyobb kiváltsága volt. A születésnapi ünnepség tökéletesen zajlott. Az ikrek, iskolai barátaik és szokatlan családjuk mindkét oldaláról körülvéve kivirultak a figyelem alatt. Eleanor és Viktor édesanyja váratlan szövetséget kötött, katonai pontossággal koordinálva a dekorációkat és az ételeket. Richard Reed, aki kezdetben ügyetlen volt a gyerekek körül, megtalálta a helyét, segítve Leót növekvő kőgyűjteményének rendszerezésében. Az obszervatóriumban aznap este, miután a többi gyermeket elvitték a szüleik, a Kor családi csoport maradt.
Luna határtalan lelkesedéssel mozgott távcsőről távcsőre, míg Leo gondosan rögzítette megfigyeléseit egy jegyzetfüzetbe, amelyet Viktor adott neki. Ahogy a gyerekek dr. Torresszel és az idősebb Reedekkel voltak elfoglalva, Viktor Eliza mellett találta magát az obszervatórium korlátjánál állva, a város fényeire nézve. Köszönöm, mondta halkan, hogy részese lehettem a mai napnak. Eliza bólintott, arckifejezése meglágyult a félhomályban. Jól tetted? Az obszervatórium tökéletes ajándék volt. Komolyan gondoltam, amit korábban mondtam, folytatta Viktor óvatosan. Megismerni őket még az összes kihagyott évvel együtt is a legnagyobb ajándék, amit kaphattam. Eliza felé fordult, hogy tanulmányozza őt. A férfi, akit egykor teljesen szeretett, most más ember volt, a veszteség és a kinyilatkoztatás formálta. Megváltoztál, jegyezte meg. Muszáj volt, válaszolta Viktor egyszerűen. Az a férfi, aki 6 évvel ezelőtt voltam, mindent elveszített, ami számított, mert nem látta, ami közvetlenül előtte volt. Nem mindent, javította ki Eliza, az ikrek felé pillantva. Ők még mindig a tieid a legfontosabb módokon. Miattad, ismerte el Viktor. Mert minden ellenére gondoskodtál róla, hogy tudják, ki vagyok. Kényelmes csend telepedett közéjük. Nem a korábbi kapcsolatuk intimitása, hanem valami új. Közös elismerés a rendkívüli gyermekek iránt, akiket létrehoztak, és a bonyolult út iránt, amely elvezette őket ehhez a pillanathoz. Anya! Apa! Kiáltotta Luna izgatottan, a szülői megnevezések most már természetesen jöttek neki. Megtalálták PN gyűrűit. Gyertek, nézzétek meg! Ahogy elindultak, hogy csatlakozzanak gyermekeikhez, Viktor megállt. Eliza, tudom, hogy soha nem térhetünk vissza ahhoz, amik voltunk, és ezt elfogadtam. De szeretném, ha tudnád, hogy hálás vagyok ezért a második esélyért, hogy az életükben lehetek. Még ha csak társszülőként és üzleti partnerként is. Eliza gondosan mérlegelte szavait. Az élet ritkán adja meg nekünk azt, amit elvárunk, Viktor. Néha elveszi azt, amiről azt hittük, nem élhetünk nélküle, csak azért, hogy olyasmivel helyettesítse, amit soha nem képzeltünk volna lehetségesnek. Ahogy az ikrek ismét izgatottan hívták őket, hozzátette. Koncentráljunk arra, hogy megadjuk nekik azt a stabil, szerető családot, amit megérdemelnek, bármilyen formát is öltsön az. 1 évvel a drámai esküvői megszakítás után az ikrek 8. születésnapja lényegesen kevesebb drámával, de sokkal több örömmel érkezett. A Phoenix Reed Pharmaceuticals nem csak túlélte az egyesülést, hanem virágzott is, Eliza innovatív kutatási megközelítéseit Reed bevált infrastruktúrájával ötvözve. A vállalat iparági vezetővé vált az etikus gyakorlatok, az átlátható tesztelés és a megfizethető gyógyszerárak terén. A születésnapi ünnepséget Viktor új otthonában tartották, egy kényelmes, de nem hivalkodó házban, hatalmas kerttel, amely tökéletes volt a Leo által kért dinoszaurusz témájú partihoz. Érdeklődése az elmúlt hónapokban a kövekről a paleontológiára terelődött. Eliza korán érkezett, hogy segítsen az előkészületekben, magával hozva Eleanort és dr. Torrest, akik az ikrek kibővített családi körének állandó tagjaivá váltak. Viktor szülei már ott voltak. Richard gondosan összeállított egy valósághű vulkánt, amely biztonságosan kitör a parti alatt, míg felesége őskori kinézetű növényeket rendezett el a kertben. Minden csodálatosan néz ki, jegyezte meg Eliza, felmérve az átalakított hátsó udvart. A gyerekek imádni fogják. Remélem, válaszolta Viktor, előbújva a házból tálcákkal, amelyeken fosszília alakú sütik voltak. Leo nagyon ragaszkodott a tudományos pontossághoz. Ezt mindkettőnktől örökölte, jegyezte meg Eliza mosolyogva. Kapcsolatuk az elmúlt évben kényelmes társszülői megállapodássá fejlődött. A kezdeti feszültség fokozatosan kölcsönös tiszteletnek adta át a helyét, ahogy navigáltak mind a vállalati egyesülésükben, mind az ikrek iránti közös felelősségükben. A gyerekek figyelemre méltó rugalmassággal alkalmazkodtak új családi struktúrájukhoz. Most heti 3 éjszakát Viktor otthonában töltöttek, a fennmaradó időt pedig Eliza penthouse-ában.
Messze attól, hogy összezavarodtak volna a megállapodástól, úgy tűnt, virágoznak attól, hogy mindkét szülő aktívan részt vesz az életükben. Ahogy a vendégek elkezdtek érkezni, iskolai barátok, kollégák mindkét cégtől, és az általuk összeállított szokatlan kibővített család, Eliza azon kapta magát, hogy Viktort figyeli, ahogy a gyerekekkel interakcióba lép. Az elmúlt évben bekövetkezett átalakulása figyelemre méltó volt. Az ambiciózus, néha arrogáns, gyógyszeripari örököst egy gondoskodó, türelmes apa váltotta fel, aki mindenekelőtt a gyermekeit helyezte előtérbe. Jól tette, jegyezte meg dr. Torres csatlakozva Elizához a kert szélén. Jobban, mint vártam, ha őszinte akarok lenni. Igen, értett egyet Eliza. Az ikrek imádják őt. És te? Kérdezte dr. Torres óvatosan. Hogy érzed magad mindezzel kapcsolatban? Nem lehet könnyű nézni, ahogy ilyen zökkenőmentesen beilleszkedik abba az életbe, amit nélküle építettél. Eliza elgondolkodott a kérdésen. Valójában könnyebb volt, mint vártam. Viktor nem próbálja átvenni az irányítást, vagy megváltoztatni azt, ami már működik. Egyszerűen hozzáadja magát az egyenlethez olyan módon, ami a gyerekek javát szolgálja. És olyan módon, ami neked is hasznos? Kérdezte dr. Torres gyengéden. 6 év egyedüli szülősködés után némi megkönnyebbülés lehet egy társszülő. Az, ismerte el Eliza, bár néha bűntudatot érzek emiatt, minden, ami történt, után megengedhetem neki, hogy megkönnyítse az életemet? Dr. Torres tudatosan mosolygott. A megbocsátás nem csak róla szól, Eliza. Arról van szó, hogy megszabadulj a múlt súlyától. Mielőtt Eliza válaszolhatott volna, megérkezett egy másik vendég. David Torres, dr. Torres fia, egy díszesen becsomagolt ajándékkal. Az elmúlt évben David gyakori vendég lett a családi összejöveteleken. Gyermeksebészként, aki kezdetben egy kisebb sportsérülés miatt kezelte Leót, természetes kötelék alakult ki benne mindkét gyermekkel. Elnézést, hogy késtem, mondta bocsánatkérően, meleg mosollyal üdvözölve Elizát. A sürgősségi műtét elhúzódott. Pontosan időben vagy, biztosította Eliza. A vulkánkitörés csak 30 perc múlva esedékes. Ahogy David az ikrek üdvözlésére indult, akik nyilvánvaló szeretettel fogadták, dr. Torres értelmesen nézett Elizára. Lemondott egy bostoni konferenciát, hogy ma itt legyen, jegyezte meg lazán. Azt mondta, az ikrek születésnapja fontosabb. Eliza melegséget érzett ettől az információtól. Barátsága Daviddel fokozatosan fejlődött, de egyikük sem tett lépéseket, hogy többet definiáljon belőle. Jól bánik velük, jegyezte meg Eliza semlegesen, bár arca meglágyult, ahogy nézte, ahogy David segít Leónak beállítani a paleontológus jelmezét. A buli tökéletesen zajlott, a vulkánkitörés volt a drámai fénypont. Leo és Luna barátaik és szokatlan nagy családjuk körében boldogan sugároztak, miközben elfújták a gyertyákat a dinoszaurusz tortájukon. Ahogy az ünneplés kezdett lecsengeni, Viktor 2 pohár pezsgővel közeledett Elizához. Egy kocintás, javasolta, rendkívüli gyermekeinkre. Eliza elfogadta a poharat. Leóra és Lunára, legyenek mindig ilyen boldogok. Barátságos csendben kortyolgattak, miközben nézték, ahogy az ikrek izgatottan mutogatják barátaiknak azokat a valódi fosszília példányokat, amelyeket Viktor szerzett a múzeumból. Már régóta el akartam mondani, mondta Viktor egy pillanat múlva. A Julian és Sofia tevékenységeivel kapcsolatos vizsgálat végre befejeződött. Jövő hónapban lesz az ítélethozataluk. Eliza bólintott. A jogi eljárások kiterjedtek voltak, még szélesebb körű csalást tártak fel, mint azt kezdetben gyanították. Adtak valamilyen magyarázatot arra, hogy miért tették, miért engem céloztak meg kifejezetten. Julian végül beismerte, hogy felismerte, közel állsz a kutatási adatokban lévő szabálytalanságok felfedezéséhez, magyarázta Viktor. Tudta, hogy tudományos alaposságod végül leleplezi azokat a sarkokat, amelyeket levágott. Az eltávolításod önvédelem volt. És Sofia? Viktor arca kissé megkeményedett. Nyilvánvalóan mindig is neheztelt a kapcsolatunkra. Julian tervét lehetőségnek látta, hogy megszerezze, amit az egyetem óta akart, gazdagságot és státuszt.
Eliza elgondolkodva fogadta be ezt az információt. Furcsa belegondolni, mennyire másképp alakult volna minden, ha egyszerűen hallgattál volna rám azon az éjszakán. Tudom, ismerte el Viktor, hangjában megbánás hallatszott. Nem telik el nap, hogy ne gondolnék erre. Ha megváltoztathatnék egyetlen pillanatot az életemben, az az lenne. És mégis, elmélkedett Eliza, nézve gyermekeik születésnapi partijának örömteli káoszát, akarnánk-e megváltoztatni? Úgy értem, Phoenix nem létezne. A szüleidnek nem lenne Eleanor, aki brutálisan őszinte véleményével terrorizálja őket. Kissé elmosolyodott. Dr. Torres és én nem forradalmasítottuk volna a rákkezelési protokollokat. Ez egy ezüstbélés a katasztrofális hibámhoz, javasolta Viktor önironikus mosollyal. Talán, engedte meg Eliza, bár az ára hatalmas volt. Beszélgetésüket Dávid szakította félbe, aki bocsánatkérő arckifejezéssel közeledett. Elnézést a zavarásért, de Leo ragaszkodik hozzá, hogy csak orvos vizsgálhatja meg megfelelően az új fosszília gyűjteményét tudományos pontosság szempontjából. Nyilvánvalóan sebészi képesítésem feljogosít erre a megtiszteltetésre. Viktor nevetett. Jobb, ha nem várakoztatod. Nagyon komolyan veszi a fosszíliáit. Ahogy David eltávolodott, Viktor tudatosan nézett rá és Elizára. Jó ember, jegyezte meg semlegesen. Igen, értett egyet Eliza egyszerűen. Az ikrek jól érzik magukat vele, folytatta Viktor óvatosan. Említették, hogy néha szombatonként túrázni viszi őket. Igen, erősítette meg Eliza. Jó barát volt. Viktor tanulmányozta az arc kifejezését. Csak barát. Eliza közvetlenül a szemébe nézett. Nagyon lassan haladunk. A gyerekek a prioritásom. Ahogy kell is, értett egyet Viktor. De Eliza, ha boldoggá tesz, ne hagyd, hogy a múlt, ami múltunk, ennek útjába álljon. Nyilatkozatának egyszerű őszintesége váratlanul megérintette Elizát. Ez egy újabb jele volt annak, mennyit változott Viktor. A képesség, hogy őszintén kívánja a boldogságát, még valaki mással is. Később este, miután az utolsó vendégek is elmentek, és az ikrek aludtak a szobájukban Viktor házában, a felnőttek a teraszon gyűltek össze. Eleanor és az idősebb Reedék élénk vitába bonyolódtak az oktatási megközelítésekről, miközben Dr. Torres mesélt korai kutatási napjairól. David Eliza mellé ült, kezük időnként összeért, ami a kis intimitások iránti növekvő kényelmet sugallta. Viktor, észrevéve ezt, elmosolyodott magában, mielőtt ismét a beszélgetésre fordította figyelmét. Ahogy közeledett az éjfél, Eleanor bejelentette, hogy ideje indulnia, ami általános mozgást váltott ki az este befejezésére. Az ikrek reggelig Viktorral maradtak, követve a megszokott rutinjukat. Kikísérlek, ajánlotta David, miközben Eliza összegyűjtötte a dolgait a bejárati ajtónál. Távol a többiektől, habozott. Már régóta meg akartam kérdezni tőled valamit. Eliza várakozóan nézett rá. Jövő hónapban orvosi konferencia lesz Bécsben, magyarázta. 3 napos. Azt gondoltam, talán fontolóra vennéd, hogy velem jössz. Meghosszabbíthatnánk egy hétre, megnéznénk a várost. A meghívás ott lebegett közöttük. Nem csupán utazási ajánlat, hanem egy lépés a kapcsolatuk tisztább meghatározása felé. Meg kellene kérdeznem Viktort az ikrekről, kezdte óvatosan Eliza. Már megtettem, ismerte be David szégyenlős mosollyal. Biztosított róla, hogy tudja úgy alakítani a beosztását, hogy az ikrek nála legyenek azon a héten. Dr. Torres is felajánlotta a segítségét. Eliza felvonta a szemöldökét. Ezt tervezted? Reméltem, javította ki David gyengéden. Tudom, mennyire fontosak neked a gyerekek. Nem javasolnék semmit, ami bonyolítaná az életüket. Az odafigyelés, ami a megfontolása mögött állt, nem csak iránta, hanem az egész összetett család iránt. Amit felépített, mélyen megérintette Elizát. Bécs csodálatosan hangzik, mondta végül, megengedve magának, hogy elfogadja a személyes boldogság lehetőségét, aminek semmi köze nem volt a bosszúhoz vagy a megváltáshoz. Másnap reggel Viktor elkészítette a reggelit, miközben az ikrek energikusan mesélték el a buli kedvenc részeit. Eliza megérkezett értük.
Dávid kíséretében, aki felajánlotta, hogy elviszi őket a hétvégi tudományos klubjukba. Miközben a felnőttek felügyelték a reggeli utáni takarítást, a konyhában váratlan harmónia telepedett meg. Viktor és David az ikrek oktatási érdeklődéséről beszélgettek. Eliza a heti beosztást szervezte, mindannyian az emberek kényelmes ritmusával működtek, akik megtalálták a módját, hogy a gyerekek igényeit mindenek fölé helyezzék. Amikor az ikrek elszaladtak, hogy összegyűjtsék a tudományos projektjeiket, Viktor megragadta az alkalmat, hogy 4 szem közt beszéljen Elizával. Szeretnék köszönetet mondani, mondta halkan. Miért? kérdezte Eliza őszintén zavartan. Azért, hogy megengeded, hogy részese legyek az életüknek, magyarázta Viktor. Azért, hogy nem engedted, hogy az elkeseredés felemészen, amikor minden jogod megvolt hozzá, Eliza, gondosan mérlegelte a szavait. Tudod, mi volt az igazi titok? Az, ami végül tönkretett téged? Viktor várt, kíváncsian. Nem az ikrek voltak, folytatta. Nem a Phoenix Pharmaceuticals, vagy Julian terveinek leleplezése. Az volt, hogy megmutattam neked, hogy a megváltás lehetséges. De a megbocsátást minden nap ki kell érdemelni. Az a férfi, aki azon az éjszakán kidobott, soha nem értette volna ezt. Az a férfi, aki most előttem áll, igen. Szavaiban nem volt rossz indulat, csak az igazság felismerése. Viktor lassan bólintott, elfogadva mind az értékelést, mind az implicit elismerést, hogy valóban megváltozott. Anya, apa, készen vagyunk, kiáltotta Luna a folyosóról, ahol ő és Leo várták hátizsákjaikkal és tudományos projektjeikkel. Ahogy elindultak, hogy csatlakozzanak a gyerekekhez, Viktor halkan megkérdezte. Boldog vagy, Eliza? Igazán? Davidre pillantott, aki segített Leónak beállítani a dinoszaurusz diorámáját, majd vissza az ikrekre, akik egészségesek, ragyogóak és szerető emberek veszik körül őket. Végül magára gondolt. A nőre, aki a hajléktalanságból felemelkedve gyógyszeripari birodalmat épített, aki egyedül nevelt fel rendkívüli gyerekeket, és aki most békés megoldást talált arra, ami egykor megbocsáthatatlan árulásnak tűnt. Igen, válaszolta őszintén. Nem úgy, ahogy valaha elképzeltem, de talán jobban, mint ahogy tervezhettem volna. Kint, miközben készültek elválni, az ikrek Elizával és Dáviddel a tudományos klubba mentek, Viktor pedig egy céges megbeszélésre indult. Leo hirtelen megállt. Várjunk, mondta komolyan. Elfelejtettünk valami fontosat. A felnőttek aggódó pillantásokat váltottak. Mi az, édesem? kérdezte Eliza. A családi fotónk, magyarázta Leo, rámutatva a kamerára, ami még mindig az előszoba asztalán volt a tegnapi buliból. Minden születésnap után kell egyet csinálnunk. Ez a hagyományunk. A szokatlan családjuk dokumentálására irányuló egyszerű kérés pillanatnyilag elhallgattatta a felnőtteket. Luna volt az, aki megoldotta a gyakorlati problémát. Szükségünk van az időzítőre, jelentette ki, miközben már beállította a kamerát. Mindenki a kerti falhoz siessetek. Összegyűltek az utasítások szerint. Viktor és Eliza az ikrekkel közöttük, David és a többiek körülöttük elrendezve. Ahogy az időzítő visszaszámlált, Leo és Luna sugárzott a gyermekek egyszerű örömétől, akiket felnőttek vettek körül, akik megtalálták a módját, hogy a szeretetet a neheztelés, a megbocsátást a bosszú fölé helyezzék. A kamera villant, megörökítve egy pillanatot, ami 2 évvel korábban lehetetlennek tűnt volna. Nem egy tökéletes család a hagyományos értelemben, hanem egy olyan, amely rendkívüli körülmények között kovácsolódott valami ellenállóvá és valóságossá. Később aznap este, miközben Eliza munkahelyi dokumentumokat nézett át, miközben az ikrek a vacsoraasztalnál házi feladatot csináltak, telefonja csipogott egy üzenettel Viktortól. Elküldte a családi fotót, egy egyszerű szöveggel kísérve, nem az, amit bármelyikünk elképzelt, de talán jobb, mint amit terveztünk. Köszönöm, hogy megmutattad, hogy a legerősebb bosszú nem a pusztítás, hanem a teremtés. Eliza tanulmányozta a képet, gyermekei örömteli arcait körülvéve a szokatlan, kibővített család, amelyet összeállítottak. Viktornak igaza volt. A bosszú, amit végül vett, nem őt vagy a cégét pusztította el.
hanem valami olyan rendkívülit hozott létre az árulás hamvaiból, ami mindenkit átalakított, akit megérintett, beleértve a legmeglepőbben saját magát is. Mit tettél volna Eliza helyében? A bosszút, a megbékélést, vagy valami teljesen mást választottál volna? A legsötétebb pillanatainkban hozott döntéseink gyakran jobban feltárják valódi jellemünket, mint a boldogság idején tett cselekedeteink. Ha tetszett ez az ellenállásról, megváltásról és a megbocsátás összetett természetéről szóló történet, kérjük, fontolja meg, hogy feliratkozik csatornánkra. Az alábbi hozzászólásokban szívesen hallanám gondolatait arról, hogy Eliza utazásának melyik aspektusa rezonált a legjobban önnel. Legközelebb is köszönöm, hogy meghallgattak.